Sziasztok, immáron ez a harmadik videó az elektromos tojásfőzővel kapcsolatban, és megmutatom nektek, hogy hogy néz ki, amikor ráég a tojás, ami kibudjon, így néz ki. Tehát itt az történt, hogy azon a lukon, amit ejtettünk, azon keresztül egy pici fehérje távozik a tojásból, és így ráég. Ezen természetesen vízkő is van, és a vízkövet is el kell valahogy távolítani, majd ezt is most megpróbálom. Sajnos nem lehet kapni azt a nagyon jó vízkioldót, amivel konyhai eszközöket lehet vízkioldózni, ezért most 20%-os ecet sav eszenciát fogok használni hozzá, és vásároltam többféle ioncserélt vizet, illetve desztillált vizet is a gyógyszertárban. Ugye az ioncserélt víz, ez, hogy megnézzük a pontos árát, ha jól emlékszem, 169 forint, a 2 liter, ugye ezt a Tesco-ban vásároltam. A másik pedig egy gyógyszertári desztillált víz, az egyik helyen 1500 forintba került, de aztán végül sikerült 1369 forintért a 2 litert megszerezni. Tehát jól látszik, hogy több mint 10-szer annyiba kerül, vagy közel 10-szer annyiba kerül, mint az ioncserélt víz, illetve a pontoság kedvéért kb. 8-szor annyiba, mint a normál ioncserélt víz. Mind a kettőt ki fogjuk próbálni. Azt mondtátok, hogy az ioncserélt víznek egy ilyen szürke hártya maradt vissza, a desztillált víznek abszolút semminek nem szabad maradnia. Lássuk, hogy a 20%-os ecetsav az hogyan dolgozik a vízkövön, mint a sikerül-e majd ezzel eltávolítani. Sanszos, hogy ezt majd dörzsivel jó erősen meg kell törzsön, és úgy sikerül majd csak az eltávolítás, de jól látszik egyébként, hogy valamit old rajta. Azt jegyezzétek meg, hogy a vízkőoldás az egy türelemjáték. Tehát kevés az a vízkőoldó, ami azonnal hat és azonnal eltávolítja a vízkövet, ami sok idő alatt ugye rétegekben rárakódik, például a konyhai eszközeinkre, vagy a csaptelepeinkre, annak idő kell. Tehát ott türelmesnek kell lenni a háziasszonynak. Ezt javaslom nektek is, tehát ezt én 10-20 percre szépen beáztatjuk, és aztán meglátjuk a végeredményt. Nos, pár perc elteltével is jól látszik az eredmény. Nagyon szépen feloldotta ez a ecetsav a vízkövet, és ezzel együtt ugye a rárakódott, leégett tojásfehérjét is. Meglep az eredmény, tehát nem is számítottam, hogy ilyen hatása lesz. Akkor most meg is tisztítom, mert szerintem már lejön az egész róla. Nos, egyáltalán nem bántam meg, hogy ezt a 20%-os ecetsav eszenciát választottam. Gyönyörű szép lett a felület, nagyon bízom benne, hogy lehet látni, hogy teljesen tiszta, ugye azért, hogy jól lehessen rajta látni minden szennyeződést, ezért teljesen makulátlan felületet kellett előállítani. Nem gondoltam volna egyébként, hogy ez a 20%-os ecetsav ez így lehozza. És már ide is készítettem a másik, jóval drágább desztillált vizet, ugye ez nem ioncserélt eljárással készül. Közben ki is mértem ezzel a kis mércés pohárról, 30 ml vizet jelent, hogy omlettet szeretnénk készíteni. Tekintve, hogy egy átlagos tojásfőzéshez 50-60 ml vízre van szükség, ezért 60 ml tettem ebből a desztillált vízből ide erre az edényre, és megnézzük, hogy mi marad vissza, miután teljesen elpárolgott. Azért nem teszek bele most tojást, hogy az ne befolyásolja a mérésünket, hiszen onnan is kerülhet bele szennyező anyag kálcium, úgyhogy így önmagában fogom tesztelni. Először leteszteljük ezzel a desztillált vízzel, ami a gyógyszertárban kapható, majd utána leteszteljük a Tesco-ban kapható ioncserélt vízzel, és legvégül csapvízzel fogjuk tesztelni, illetve forrásvízzel, amit szoktunk hozzá használni. Ugye bizony jól látszik a főzőedényen, hogy semmi nem látszik rajta, tehát abszolút semmiféle visszamaradott ásványanyag nincs. És most pedig következzen a következő tesztalanyunk, a Tesco-s ioncserélt víz. Most íme már fel is forralta a készülék az ioncserélt vizet, és amint látjátok, egy fekete teflon fóliát tettem be ide az edénybe, azért, mert valamelyikötök megjegyezte, hogy az ioncserélt vízből egy nagyon finom ezüst réteg maradt vissza, egy szürkés réteg. Úgyhogy most, mivel ezt az ezüst réteget nem látnánk a fémfelületen, ezért betettem ezt a fóliát, hogy azon csapódjon ki, és így látni fogjuk azt is. Nos, ez is elpárolgott, nagyon kíváncsi vagyok az eredményre. Húle, forró. Most még az ugye rácsöpögött egy kevés. Lássuk, hogy a fekete fólián látszik-e bármilyen elszíneződés. Hát ezen a vízcseppeken kívül semmi nem látszik. Nézzük.
Hát az az igazság, hogy én is látok rajta egy kis barnás elszíneződést. Ott, azon a felületen, ha jól megnézzük, hogy próbálom nektek többféle módon is mutatni. Hogyha látszódik, remélem látszódik a felvételem, ilyen foltok, ilyen fekete foltok vannak, és az eddig nem volt. Igen, egyértelmű, hogy hasonló dolgokról tudok én is beszámolni, hogy egy vékony, ilyen barnás, talán szürkés réteg az, ami visszamaradt. Viszont víz ki az nem maradt vissza, csak ezt látom, ezt a furcsa kis réteget. Bár azt is tegyük hozzá, hogy itt volt a fekete teflonfólia. És elképzelhető, hogy mi ezt a feleségem ilyen sütős dolgaiból vettem ki, ezért elképzelhető, hogy abból került rá. Ó, a fene vigye el. Hát ezt a tesztet meg kell ismételnem, mert ez így bizonytalan. Úgyhogy ezt most én eltávolítom róla, megtisztítom, és újra elvégzem a tesztet ezzel az ioncserélt vízzel. Így lesz korrekt. No, lássuk a medvét, második kísérlet, ugye bazi forró gőz áramlik itt ki. Sikerült az előbb megégetni az ujjamat. No, nézzük. Hát most már nem látok rajta semmilyen elszíneződést. Hát ez van, elfelejtettem lehalkítani a telefonon. Időközben meg kellett szakítanom ezt a kísérletet, amit egyébként összekötöttem multitaskban a fűnyírással. Tehát közben, amíg itt kísérlet folyt, addig én a füvet nyírtam. És közben pedig felhívott Béla barátom, hogy már ott vannak hárman a sakkörben, és nem menne kedvem bemenni negyediknek. Úgyhogy én kapva kaptam az alkalmat, és oda mentem, most jöttem haza. Ugye most már 8:30 van, és most folytatjuk ezt a kísérletet. Ez a víz, ami benne van a tojásfőzőben, ez már csapvíz. Tehát ez az itteni kácsi víz, ugye majd ide is kácsi víz jön. Ez egy karszvíz, úgyhogy nagy valószínűséggel lesz majd benne kicsapódás, illetve lesz majd vízkövesedés. Egy picit kitérve még vissza erre a sakkörre, erről is lesz majd videó. Most így 40x évesen ugye arra adtam a fejem, hogy megtanulok sakkozni, legalábbis egy bizonyos szintig szeretnék eljutni. Nem hiszem, hogy a versenyszintig. Ezt csak azért találtam ki magamnak, mert azt gondolom, hogy ez egy viszonylag hasznos dolog, egy hasznos sport. Ugye, mert az elménket azt eléggé kondícióban tartja, úgyhogy a másik, amire nagyon jó, hogy ez a másfél óra, vagy egy és három egyed óra, amit ott töltünk, az olyan gyorsan elszáll, hogy észre se vesszük. És addig teljesen kikapcsolunk, csak a sakra koncentrálunk. Ez egyfajta kis izgalmat is jelent, másrészt pedig, még egyszer mondom, egy olyan nagy torna, ami azt gondolom, hogy ilyen idős korban nem már kell, főleg még idősebb korban. Tehát ezt érdemes most elkezdeni, és ott van például Sándor, aki 70 év fölött van, és egyáltalán nem is látszik rajta a kor, másrészt pedig annyira friss szelleminek, hogy az valami elképesztő. Ő oktatja a gyerekeket a sakkozásra. Na de majd erről későbbiekben majd beszélünk még sokat. Na nézzük, hogy mi lesz az eredmény, nagyon kíváncsian várom. A következő adaggal már szeretnék omlettet is sütni, most nagyon rászoktunk a burítóra, és mindenfélével megtöltjük ezeket a jó kis vékony tésztákat, és ebből becsomagolva, kontaktgrillel összenyomva, ami egészen elképesztő ízek vannak, úgyhogy megpróbálom rávenni a feleségem, hogy csináljon nekem egyet. Én ehhez készítek egy omlettet, és most tényleg csak a 3 percet fogjuk kivárni, ami az omlett készítéséhez valóban szükség. Viszont ezt az omlettet már a desztillált vízzel fogom készíteni. Közben megkóstoltam egyébként az ioncserélt vizet is, és a desztillált vizet is. Van különbség az ízek között. Szerintem elég jelentős különbség van az ízek között. A desztillált víz is, meg az ioncserélt víz is a tisztított vízhez hasonlít, tehát amit fordított ozmózisos szűrővel szoktak elkészíteni, vagy a pívízre, hát valaki ivott ilyesmit, de sokkal markánsabb a desztillált víznek az íze. A desztillált vizet egyébként lehet használni ilyen ivókúrákban is. Ugye mi még azt tanultuk az iskolában, hogy gyomorvérzést okozhat, ez abszolút nem igaz, mert ott van Sándor ismerősöm, aki folyamatosan desztillált vizet ivott, csak semmi mást.
Tehát ezzel nagyon jó ki lehet állítólag mosni a szervezetből a mérgeket, bár ugye nem tartalmaz semmilyen ásványi anyagot, úgyhogy ez nem tudom mennyire pozitív, de esetleg kúraszerűen azt gondolom egy-egy ilyen 2 literes üveggel, ami borsos áron van, ugye 1300 és 1500 forint között, lehet végezni, és akkor ez egy méregterjedtű kúraként felfogható. Na, úgyhogy ezen is túl vagyok, megkóstoltam, mert nem biztos, hogy nagyon szívesen innék ilyen ioncserélt vizet, amit az autóba meg a vasalóba szántak. Ha ti ezt bevállaljátok, persze annak sem volt semmi üledéke, látható üledéke, egy nagyon halványat lehet esetleg látni belőle, akkor ti készíthetitek ezzel, lehetne ebből is teát főzni, kávét főzni, hogy a kávéfőző se vízkövesedjen. Ugye ezt említettem, hogy a legjobb a fordított ozmózis nyomással működő víztisztító, de az csak, amelyikben nincs visszapótlás az ásványanyagoknak, ugye visszapótolja az ásványanyagokat, akkor ugyanúgy le fog rakódni az edényünkben. Közben sípolt is a készülék, tehát lejárt, nézzük meg a végeredményt, nagyon kíváncsi vagyok. Hát azt gondolom, hogy az eredmény önmagáért beszél. Most ennyi vízkő van 60 ml vízben. Ez mind itt látható. Mindjárt próbálom úgy fordítani. Ups. Próbálom úgy fordítani a felületet, hogy látszódjon. De azt gondolom, hogy jól látszik a kamera felvétel, hogy fehérré vált gyakorlatilag. Ha ráöntöm az ecetet, akkor talán még jobban fog látszódni. Mindjárt meg is teszem. Igen, tehát látszik, hogy pezseg rajta. És az is látszik, hogy azonnal meg is tisztított a film tisztára. Nos, ebből az a tanulság, hogy ha azt szeretnétek, hogy ne legyen vízköves az edényetek, akkor érdemes desztillált vizet használni hozzá. Számoljunk is picit utána, hogy mennyibe is kerül ez egy ilyen tojás főzésnél, hiszen nem egy egetvelő összeg. Számoljunk átlagosan 30 ml-rel, mert ha például omlettet szeretnétek benne készíteni, vagy ilyen 3 darab tojást, akkor nagyjából ugye ez az a mennyiség, amit bele kell önteni. De azt gondolom, hogy ilyen 50 ml, hogyha 6 darab kemény tojás, de számoljunk 50 ml-rel. Ha 50 ml-rel számolunk, tehát 40 darab ilyen tojásfőzést lehet belőle kihozni, és hogyha az 1500 forintot osztjuk 40-nel, ha jól számolom, akkor 40 forintra jön ki egy ilyen tojásfőző mutatvány. De még egyszer mondjuk el, hogy ez fél decivel számolva, tehát ha én csak omletet készítenék benne, az 30 ml ilyen desztillált víz kell, akkor ez nem 40 forint, hanem 20 forint. Az már azt gondolom, hogy egy egészen baráti összeg. Ezt most majd eldöntitek, hogy megéri vagy sem az, hogy ne vízkövesedjen a tojásfőzőtök, vagy bármi más eszközötök. Ugye az ecet is, amivel én most vízkőtelenítem, az is pénzbe kerül, igaz, hogy 150 forint, de hát abból is azért az 1 literből fel kell hozzá használni valamennyit. Most itt az idő inkább az, ami kérdéses. Tehát megérne nekünk 20 forintot az, hogy vízkőmentes legyen az edényzetünk. Ezt majd ti eldöntitek. Akkor lássunk is hozzá az omlet elkészítéséhez. Én ide a mérőpohárba az omlethez szükséges vízmennyiséget előkészítettem. Ezt ide beleöntöm. Mindössze ennyire van szükség, képzeljétek. Ugye bele kell helyeznünk a tojástartó tálcát. Viszont erről le kell vennünk ezt a kis ilyen fogantyút. Sajnos nincs itt a fényképező állványom egyik sem, úgyhogy most szabad kézből kell, hogy videózzak. Ide tesszük az omlettes tálat rá. Ezt most ezzel az olívaolaj sprével én szépen kifújom, beolajozom. Fújjátok be a széleit is, hogyha nem sikerült, akkor pedig csorgassátok végig rajta az olajat, hogy mindenhova jusson az olajból, és ezután ütöm bele a tojásokat. Most ezt szintén le kell tegyem a kamerát hozzá, hogy meg tudjam tenni, majd a végeredményt mutatom. Nos, sajnos az egyik tojás héja olyan vékony volt, hogy szétroppant, azért lett ilyen kis csúnyácska az a harmadik tojás, és most megborsozom, megsózom, így befűszerezzük, amilyen fűszert szeretek, még olyat tesztek rá, én szoktam például kaprot tenni rá, ezt nagyon szeretem. Ezt össze is lehet keverni, ha összekavarjátok, akkor nyilván sokkal jobban fog hasonlítani az omlethez, mert így joggal jegyeztétek meg, hogy nem tükörtojás, mert azt sütjük, de egy ilyen főtt tükörtojás, vagy nem is tudom minek nevezzem, ami majd készülni fog belőle. Nincs is más teendőnk, mint ráhelyezni a tetőt, elfordítjuk, és bekapcsoljuk a készüléket. Ennyi. El is készült az omlett, kikapcsoljuk a készüléket. Vigyázok, hogy ne égesse meg a kezem, ugye?
és most csak annyi időt vártam, amennyi adat elkészült, mindjárt ki is veszem. Ez most elég lágynak tűnik egyébként, hát sokkal lágyabbnak, mint a múltkori volt. És nézzük meg, hogy mennyi perc telt el. Érdekes, 6 perc 36 másodpercbe tellett, mire elkészült. Ez meglepő, mert a múltkor, ha jól emlékszem, akkor ilyen 4 perc környékén volt ugyanez az idő, de lehet, hogy tévedek. Ugye a legutóbbi videóból az kimaradt, hogy ennek nagyon-nagyon krémes és a lágy áloga van. Tehát nem olyan mégsem, mint a tükörtojás. Most ketté vágom és nézzük, hogy lágy a belseje. Igen, ennek most lágy lett a belseje. Látjátok? Tehát nem folyik, de lágy. Úgyhogy nagyon kíváncsi leszek az ízére. Szerintem finom, én szeretem így. Tehát olyan, mintha lágy tojás lenne, de nem a héjából kell lennünk, hanem így elkészítve. Úgyhogy ezt tudja ez az omlett így elkészítve. No, ez tök jó, úgyhogy most kipróbálom, hogy beletöltjük burítóba. Szeletelt gombából készítettem ilyen gombás szószt, azzal együtt fogom beletölteni. Hát nem az igazi így este 9 óra után, nem egy könnyű étel. Na de hát ez van, most értem az, most kell enni, mert nagyon éhes vagyok. Íme itt van az a gomba pörkölt jellegű mártás, amit készítettem hozzá, és azért, hogy közben kettő egymás után készüljön, ezért a feleségem saját magának is elkészítő. Az pedig íme ezekből az alapanyagokból áll, tehát paradicsom, hagyma, hús összekockázva, és itt pedig már majonézzel és tejfőllel elő van készítve a tésztája, ez a vékony tészta. Kerül bele még saláta is. Itt majd az lesz az érdekes, ahogy össze lesz hajtogatva. Ez a baj, hogy a mi kontaktgrillünk az nem szabályozható, és most hallottuk egy büféstől, hogy ez azért ilyen, és az ilyet csak olyanra lehet használni, hogy nyers húsokhoz, illetve mi ez lehet még használni? Burítóhoz. Tehát ez a két dologhoz lehet. Vagy pedig ilyen paninit is aztán lehet vele készíteni, hogy amit így össze lehet hirtelen nyomni is, tehát annak, hogy legyen rajta valamennyi ilyen bordázat is átmelegedjen, tehát erre való. Most reszelt sajtot teszem még rá. Ezt lehet kockázni is, hogyha úgy szeretnétek. Na és akkor most nézzétek, hogy hogy kell összehajtogatni. Túl sok lett benne az anyag. Ugye lehet ilyen burító tésztát, lehet ilyen burítóhoz tésztát magatoknak is készíteni, de egyszerűbb így készen vásárolni. A Penny Marketben ott 4 darab volt 200 forint, a Lidlben pedig 6 darab 400 forintba kerül. Igen, ott kificzem belőle egy kicsi. És úgy látom, hogy elég erős, tehát nem biztos, hogy mi tudunk ilyen erős tésztát készíteni. Na, és akkor össze kell hajtanod az enyémet is, és utána... Aha. Akkor külön edénke kell. Na, hozom mindjárt a tojásomat. Ezt is megkenjük egy kis joghurttal. Úgyhogy rosszul is mondtam az előbb, tehát nem majonéz és tejfő, hanem görög joghurttal van megkenve. Hát majd meglátjuk, hogy belefér-e a két omlett. Illetve az is egy nagy kérdés, hogy majd a kettő íze együtt az hogyan fog harmonizálni. Szerintem csak az egyiket tett bele. És majd teszünk bele gombát. Így feldarabolod? Nem egybe teszed? A gomba az pedig úgy készült, hogy egyszerűen olaj van alatta, szeletelt gombaszeletekről van szó, és egy kis paprikakrémet tettem hozzá, borsot, sót. Nem cseszek, hogy lehet majd összehajtogatni. Ajaj. Préseli maga előtt. Cuccot. De jó lett, úgy látom. Na. Itt azt kell eltalálni szerintem, hogy milyen mennyiséget tegyünk bele. Gyakorlatilag azonnal bemelegszik, és azért kell kettő darabot elkészíteni, hogy a kettőt egyszerre lehessen beletenni, mert egyébként megég. És ennyit. Rázárjuk. Pillanatok alatt bemelegszik. Közben szépen sűrnek. Az enyémből abból elkezdett kifolyni egy kicsit a szósz. Fél időben érdemes megfordítani. A legutóbb nem lett megtisztítva a kontaktgrillnek köszönhető, hogy ilyen kis égett darabok vannak rajta. Ezt nem féltetlen.
Ezt nem feltétlenül így puszta kézzel kell elvégeznetek, de hát a házi asszonyok keze aszbesztből, amint tudjuk. És most már ki is lett kapcsolva. Most úgy tűnik elkészültök. Nos, így néz ki.